Sziasztok! A mai videóban mindent átbeszélünk, amit általánosságban a tusokról, illetve a tuskészítésről tudni kell, pontosabban amit én tudok és elsajátítottam az évek alatt. Először is nézzük meg azt, hogy milyen tusokat ismerünk egyáltalán. Kezdjük azzal, amit általában a kezdőknek ajánlanak, amikor valaki még így ismerkedik a tuskészítés rejtelmeivel, ezek ugye a filces tusok. Én őszinte leszek, én nem szeretem a filces tusokat, viszont most megszállottan, meg már szerintem nagyon régóta megszállottan keresem azokat a filces tusokat, amik talán úgymond beválhatnak, vagy jobbak egy kicsit. Filces tusból általában kétféle van. Vannak a nagyon pici hegyű, vékony, precíz, kis filces tusok, illetve azok, amiknek kicsit vastagabb, hosszabb a filc része, és kicsit ilyen bumszlibbak. Nekem, ami most a készletemben van egy flormáros, neki, ha látjátok, kicsit hosszabb a hegye, viszont eléggé precíz. Egyébként ez egy kifejezetten tartós tus, viszont amit én nem szeretek, hogy nagyon könnyen elhajlik a vége, és emiatt nem lehet annyira szépen már, hát már nem is nagyon jön belőle semmi, hogy elnézem. Ezt nem fogom tudni nektek így a videón visszaadni, viszont ahogy a vonalat húzom vele, így eléggé elhajlik. Talán így jobban látjátok, és én ezt így annyira nem szeretem, amikor így behajlik a hegye. Úgyhogy őt most szerintem már ki is fogom szanálni. Viszont, amit én szeretek, és filces tusból ajánlani tudok, az a Revolutionnek a Renaissance tusa, ilyen kis csini aranyszínű. Nagyon szép, fekete, matraszáradó, neki egy ilyen kis, sokkal kisebb feje van, sokkal precízebb, és emiatt sokkal egyszerűbb is, pici finom vonalakat nézzétek, tök szép vonalat tudtam vele húzni. Tehát, hogy filces tusból őt tudom ajánlani, illetve a NYX-eset, ami viszont nekem jelenleg nincs meg, viszont így általánosságban a NYX-nek a tusai szerintem nagyon jók, és nagyon jó árban vannak. Amit én még mostanában próbáltam, az az Essence-nek az It's Easy Black Liner-e. Nem rossz, viszont nekem ezzel ugyanez a problémám, hogy eléggé elhajlik a hegye, ő is ilyen kis vékonyabb, precízebb. A másik nagy problémám a filces tusokkal, hogy viszonylag hamar beszáradnak, és utána meg már így kész, nem tud használni. Tehát vele azért lehet húzni akár finomabb, precízebb vonalakat, viszont ahogy látjátok, már itt rázogattam össze-vissza, tehát nem igazán jön úgy egyenletesen az anyag belőle, ahogyan az kéne. Úgyhogy ő sem lett számomra a kedvenc. Aztán van a Calligraph, Catrice-nek a Calligraph kollekciójából 2 színem. A feketét azt most még nem próbáltam ki, viszont ezt a türkis színűt már nagyon sokszor használtam. A nyáron szeretek ilyen kicsit színesebb sminktermékeket nyomatni. Ő azért viszonylag vastag vonalat húz egyébként, neki ilyen a feje. Nekem nem volt annyira tartós a szemhéjamon egyébként, de nem rossz. Illetve amit most már ki fogok szintén szelektálni, ez így Essence-es tus. Ha megnézitek, neki eléggé ilyen kis bumszli vastag feje van. Őszinte leszek, én bárhogyan próbálkoztam ezzel a tussal, én ezzel nem tudtam magamnak normális tusvonalat készíteni. Lehet is látni, hogy hát eléggé bumszli.
a történet, és nekem egyáltalán nem volt tartós, annak ellenére, hogy az van ráírva, hogy hosszantartó. Na de szerintem túltárgyaltuk most a filces tusokat, illetve idehoztam még egy kakuktojást, mert hogy ez is ilyen filces végű tus. Ez a Top Face-nek az InStyle Deep Liner-e. Őnek így néz ki a hegye. Én nem tudom értelmezni a terméket, bárhogyan próbáltam használni, egyáltalán nem sikerült vele semmilyen értelmes, elfogadható tusvonalat készítenem. Valahogy ilyen kicsit ilyen deformált ez az applikátor része, szóval pedig egyébként maga a termék nagyon tartós, szóval hogyha nem ilyen applikátora lenne, akkor ez egy nagyon-nagyon jó termék lenne. Aztán, ami az én nagy-nagy kedvencem, mert szerintem amióta a terméket kidobták a piacra, az Essence-nek ez a vízálló tusa, ő ecsetes. Én tudom, hogy erről a tusról egyébként megoszlanak nagyon a vélemények, mert vagy nagyon szereti valaki, vagy nagyon utálja, viszont azt vettem észre, hogy azok az emberek, akik nem szeretik ezt a terméket, azok nem tudják használni. Ugyanis az ilyen ecsetes tusoknál nagyon gyakran az emberek abba a hibába esnek szerintem, hogy elkezdik rétegezni az anyagot, majd egyszer csak így így lehámlik, vagy így lepereg az egész. Tehát így általánosságban bármilyen terméket használunk, nem szabad túl rétegezni, mert értelemszerűen, hogyha 5-6-8-10 réteg tust egymásra rétegezel, az mint egy ilyen kis hegy vagy dombocska összerakódik, és le fog peregni, teljesen mindegy, hogy milyen olcsó, drága, professzionális terméket használunk. Menet közben egyébként 2 dolog még eszembe jutott, amit így a tusokhoz sorolnék. Egyrészt a vizes tusok, amit szerintem főleg sminkiskolákban tanulók kezébe szeretnek adni, illetve sminkversenyeken használnak főleg, mivel nagyon gyorsan, nagyon könnyen lehet velük tust készíteni, viszont ezek egyáltalán semmilyen körülmény között nem tartósak. Ezeket szerintem tényleg így modelleken használjuk, sminksuliba gyakorláshoz, esetleg versenyeken szokták. Nekem nem is igazán van vizes tusom, talán ez a Revolution-os volt egy ilyen limitált kiadás, én megvettem akkor az összes szint belőle, mert hogy hú, de tök jó lesz meg minden, nem az. Amint láthatjátok, ezt a terméket még konkrétan ki sem próbáltam, most tudom, 1 vagy 2 árnyalatával próbálkoztam, aztán így nem vált be. Viszont most megmutatom majd nektek. Illetve amit még alkalmazni szoktak, az az, hogy szemceruzával készítenek tusvonalat, és arra gondoltam, hogy ezt is megpróbálom nektek. Most lemostam az előző tust, hát nem tudom mennyire fogja a személyem értékelni, hogy itt 76-szor lemosok mindent. Illetve még amiket idehoztam, és számomra talán a legkedveltebb tusfajta, főleg amikor más kell sminkelni, azok a géles, zselés tusok. Nekem van ez a Maybelline-es, ami egyébként meglepően jó. Egyetlen egy problémám volt vele, hogy egyrészt szerintem nem az az igazán deep black, tehát nem az a nagyon durván fekete, amikor megszárad, viszont nagyon tartós. Ami nálam a második helyen van, az a Crayolannak a zselés tusa. Viszonylag jó áron lehet megkapni, azt hiszem ilyen 4000 akárhány, 5000 forint körül volt. De most legutóbb, amikor én vettem, lehet, hogy már azóta drágább. Nagyon tartós, szerintem nagyon jó az állaga a terméknek. Nekem most ez a kakaó árnyalatban van meg, de ebből próbáltam már egyébként a feketét is, és azt is nagyon szerettem. Nagyon tartós, hát ő is már egy kicsit
megviseltebb állapotában van. Egyébként most ezt fogom használni demonstrációnak. Illetve ami már tényleg ilyen nagyon lestrapált állapotban van, az az Inglotnak a 77-es gel-linere. Szerintem a világ legjobb fekete linere, brutál tartós, atomdurván fekete, hogyha megszárad, és ez tényleg vízvonalon is nagyon durván ott marad, és még lemosni is nagyon nehéz. Én mindig a Duraline, az Inglot Duraline-nal használom a zselés géles tusokat. Szerintem ez egy ilyen must-have termék, hogyha ilyen tussal próbálkoztok. Mert ugye amint láthatjátok, az enyém az már az utolsókat járja, viszont ez az a termék, amit mindig újra vásárolok, mert tényleg mindig használom. Ebből egyetlen egy kis cseppet hozzád bármilyen géles termékhez, nem feltétlenül kell, hogy az tus legyen, lehet szemöldök zselébe, alapozóba, bármit lehet vele higítani, és ettől tényleg nagyon durván tartós lesz. Még egy gyengébb minőségi, akár mondjuk egy, nem tudom, drogériás, olcsóbb tus is. Egyet-kettőt most ki is fogunk próbálni a videó erejéig. Nem mindet, mert ahhoz tényleg szerintem 28-szor kéne lemosni a szememről a tust, és hát lehet, hogy nem maradna a videó végére bőr a személyamon. Arra gondoltam, hogy megmutatom még nektek, hogy géles tusokhoz melyik ecseteket szoktam én használni, vagy egyáltalán, hogy milyen ecsetek vannak. Én, ha más minkelek, minden esetben zselés vagy géles tust használok. Egyrészt azért, mert szerintem azzal a legkönnyebb elérni jó hatást, az a legkönnyebb sminkelni vagy tust készíteni máson, illetve szerintem az a leghigiénikusabb is, mert egy filces, vagy ilyen ecsetes, vagy bármilyen tégelyes kiszerelésű tust nem tudsz lefertőtleníteni, és őszintén szóval nekem tikkelni szokott a szemem, amikor látom, hogy ilyen ecsetes tusokat használnak vendégeken, és akkor bemártja, és akkor nem tudom, 15 vendéget ugyanúgy, tehát nem tudod lefertőtleníteni. Plusz szerintem nem is áll kézre, tehát hogy nem tudom, szerintem ha más kell sminkelni, ezzel sokkal egyszerűbb. Egyébként szerintem azért is egyszerűbb géles vagy zselés tust használni máson, mert ugye ez sűrűbb. És az összes többinek, akár a filcesnek, vagy az ilyen kis ecsetes tubusos tusoknak ugye nagyon folyékony az állaguk, és emiatt szerintem nagyon könnyű így elmaszatolni, vagy eltéveszteni a dolgot, és ezzel szerintem meg sokkal precízebben lehet dolgozni. De ez abszolút az én véleményem, tehát kinek mi áll kézre. Na, nézzük az ecseteket. Remélem sikerült minden olyan ecsetet megtalálnom, amiket én szoktam használni és szeretek. Igen, itt még van egy. Na, hát akkor gyorsan menjünk körbe. Nekem 2 darab nagyon nagy kedvencem van. Az egyrészt az Inglotnak a kis ferdevégű ecsete. Egyébként őt meg lehet szedbe is kapni, a tus, az ecset és a Duraline együtt, és én általában úgy szoktam megvenni, hogyha tehetem, vagy van éppen készletem, mert szerintem egyrészt úgy gazdaságos, másrészt meg ez ilyen kis kompakt. A másik, amit szintén nagyon szeretek, meg fogtok lepődni, ez egy pár száz forintos eszences tus ecset, imádom, zseniális, egyébként nagyon-nagyon hasonlít a kettő, csak nyilván az egyik egy ilyen több ezer forintos, ez pedig egy pár száz forintos ecset. Amit még nagyon gyakran szoktam használni, ez a 2 darab P. Louise-os ecset, mind a 2 szuper. Aztán amik még itt vannak, van 3 darab krajolános ecsetem, hogyha láthatjátok, ezek azért
Nem drága ecsetek, viszont nekem annyira nem is váltak be, nagyon hamar is szétálltak a kis szálak a fején. Ezek ugye vastagabb fejű ecsetek, ami azt jelenti, hogy szerintem ezek főleg így a tusvonalnak a kitöltésére nagyon jók, vagy esetleg arra, hogy így vízvonalba felvigyük az anyagot, én legalábbis őket erre használom. Aztán van még itt egy dokoloros tusecset. Egyébként a dokoloros ecsetek meglepően jók, viszont most pont lecsekkoltam a Pink Panda-nak az oldalt, és nem tudom, hogy már egyáltalán nem árulják-e őket, vagy éppen nem voltak készleten, de már nem volt elérhető, pedig ezek jó árban vannak, és szerintem ilyen lakossági felhasználásra teljesen tökéletesek. És van még egy mixes, őszinte leszek, én alapból ezeket az ilyen, nem is tudom, ilyen ferdeecset, vagy nem tudom, minek hívják, hogy ilyen érdekes formája van. Nekem ezek nem feltétlenül állnak annyira a kezemre, és talán ő az, amit annyira nem tudok nektek ajánlani. Milyen szőre legyen az ecsetnek? Szerintem géles tusnál a legjobb, hogyha szintetikus szőrű ecsetet használunk, mert az nem szívja annyira durván magába a terméket. Aztán nyilván erről megoszlanak a vélemények, valaki a természetes szőrű ecsetekre esküszik, valaki a szintetikusra, valaki a kevert szőrűre, mindenki választja ki a számára a legoptimálisabbat szerintem. Ez igazándiból szerintem tényleg gyakorlás, veszel egy-két darab ecsetet magadnak, és akkor elkezded próbálgatni, hogy mi az, ami neked kézre áll, illetve szerintem nagyon sok esetben az is döntő, hogy milyen, akár teljesen az egész arcon belül, hogy milyen ecsetet használunk, hogy éppen az adott személy, akit te sminkelsz, milyen adottságokkal rendelkezik. Nyilván egy olyan vendégem, akinek tök nagy szeme van, és lehet egy jó nagy tusvonalat húzni, annál lehet egy kicsit vastagabbat, nagyobb ecsetet használni, nem mindegy, hogy mondjuk ide a belső szemzugba szeretnél tusvonalat, vagy éppen a végét szeretnéd, a farkincáját meghúzni. Szerintem ez tényleg olyan, hogy így veszel egy-két darabot, és akkor elkezdesz gyakorolni, és kitapasztalod, hogy mi az, ami számodra leginkább kézenfekvő lesz. Na, készítsünk el egy tusvonalat. Arra gondoltam, hogy az első, amit megmutatok nektek, az a krajonános géles tussal lesz. Itt azért van egy-két praktika szerintem, amit így a géles tusoknál érdemes tudnia az embernek. Egyrészt ugye, hogyha nagyon zselés, és te mondjuk egy folyékonyabb állaggal szeretnél dolgozni, akkor bevetjük ugye az Inglotnak a Duraline termékét, illetve nyilván akkor is, hogyha mondjuk szeretnéd tényleg ilyen brutál tartóssá tenni. Én most pont egy olyan ecsetet fogok használni, amit előbb nem mutattam meg. Ez is egyébként egy dokoloros. És azért szeretném most ezt az ecsetet használni, mert meg akarom nektek mutatni azt, hogy egy gyengébb minőségű ecsettel is lehet szép tusvonalat húzni. Megpróbálom nektek minél közelebbről megmutatni, hogy ennek most azért még úgy picit így szétállnak a kis szálak rajta. Hogyan vesszük fel az anyagot? Ugye körkörös mozdulattal jó alaposan belemártjuk az ecsetet, viszont nem kezdjük el rögtön felvinni, mint a barom, lehúzgáljuk. Nézzétek? Minden oldalról szépen lehúzgálom az anyagot. Jó alaposan. És, nem tudom mennyire látszik, remélem igen, egy ilyen kis lapos lett így a feje. Mert formáztam az anyaggal az ecsetnek a szálait. És ez nagyon jó lesz nekünk ahhoz, hogy meghúzzuk a farkincáját a tusvonalunknak. Nem beszélni magyar. A másik nagy probléma szerintem azzal szokott lenni, hogy hova
rajzoljuk a tusvonalat. Ez nyilván egyrészt függ attól, hogy milyen tusvonalat szeretnél magadnak készíteni. Most inkább szerintem a kisebb, diszkrétebb tusvonalak vannak divatban, de nagyon sokan szeretik a nagy cicás tusvonalakat. Nyilván nem mindegy, hogy szép nagy szemhéjad van, vagy inkább aprócska, rejtett szemhéjad van. Ezek mind-mind meghatározó tényezők abban, hogy hogyan húzzuk meg a tusvonalakat. Én most egy nagyon basicet fogok készíteni, hogy ha esetleg van olyan tusvonal, amit nagyon szeretnétek látni, hogy én hogyan készítem el, akkor nyugodtan írjátok meg kommentben, és akkor igyekszem majd elkészíteni egy videót, de lehet, hogy akkor már csak egy ilyen kis shortsba. A másik, ami miatt szerintem nem szoktátok szeretni a zselés tusokat, az az, hogy ugye hamar beszáradnak. Ez velem is gyakran előfordul, hogy teljesen megfeledkezek magunk. Ugye mit szoktunk csinálni? Kinyitjuk, ott hagyjuk, nem rakjuk vissza a kupakot, hanem így folyamatosan építgetjük, rajzolgatjuk a tusvonalunkat, és nyilván ez közben elkezd száradni. Tehát nekem erre az a tippem, hogy kanyarincsatok egy nagyon picit, akár egy ecset végével, bármivel ki, akár a készfejetekre, akár egy palettára, és onnan szedjétek fel az anyagot, mert lehet, hogy fél órán keresztül fogsz így tusvonalat készíteni, és fél óra alatt meg nagyon könnyen. Hogyha napi fél órát a levegőn van a termék, akkor tényleg nagyon hamar be fog száradni. Úgyhogy ezzel egy nagyon picit szerintem meg tudjátok hosszabbítani a tusatoknak az életét. Na, nézzük. Általában ugye ezt a vonalat követjük a tussal. Ugye a leggyakoribb az az, hogy az alsó vízvonalat pillassort hosszabbítjuk meg fölfelé, és ez attól függ, hogy milyen a hatás, vagy milyen tusvonalat szeretnénk elkészíteni. Én most egy nagyon egyszerűt fogok. Ami nagyon fontos, hogyha ecsetet használtok, hogy nem kell a levegőbe megtanulni. Lehet, hogy valaki olyan profi, hogy tényleg csukott szemmel, nem tudom, hátrakötött kézzel is tud tusvonalat húzni, de az esetek többségében szerintem ez nem így van. Nyugodtan támasszuk ki a kezünket, keressük meg az ideális szöget. Tusvonalnál szerintem a legjobb az, hogyha egyébként nyitva van a szemetek, főleg, hogyha rejtett szemhéjatok van, és előre nézzetek a tükörbe. Tehát, hogyha én most a kamerába akarnám húzni, akkor így előre nézek. Nem fölfele, nem lefele, nem oldalra, hanem így telibe előre. És így kezdem el húzni. Én most nekem muszáj a tükörbe néznem, mert a kamerában tök vaksi vagyok, nem látok semmit. És nagyon apró mozdulatokkal meghatározzuk, hogy mekkora tusvonalat szeretnénk. Én most kb. Ekkorát szeretnék. Szokták úgy is csinálni, hogy valaki így először a szempillatövön így végigmegy, és úgy rajzolja meg. Nekem ezzel leginkább a kéz, hogy először megrajzolom a farkincáját, és utána visszafele haladok. Azt semmiképpen nem ajánlom, hogy innen bentről indítsátok bármilyen termékkel is, mert amikor elkezditek rajzolni a tusvonalat, akkor van az ecseten, applikátoron, bármin a legtöbb anyag, tehát kvázi ott fog így összegyűlni, és nagyon könnyen bele lehet abba a hibába esni, hogy itt lesz egy baromi vastag tusvonalatok, amit utána nagyon nehéz kijavítani. Tehát nekem az a tippem, hogy vagy innen középről indíts, és innen rajzold végig, vagy innen a farkincájától. És mindig, tök mindegy miért használunk, ha filceset, applikátorosat, mindig le kell húzni a felesleges anyagot róla. Én ilyenkor beszoktam rajzolni már visszafele, hogy mennyire vastagra szeretném a tusvonalamat. Én most egy kicsit szolidabbat szeretnék. Nekem az vált be, hogyha inkább egy ilyen határozott mozdulattal húzom meg, és úgy szépítgetem ki utána a tusomat,
Valaki arra esküszik, hogy minthogyha így pecsételni, így aprólékosan. Szerintem úgy sokkal többet lehet hibázni, mint hogyha egy határozott mozdulattal. Nyilván, hogyha mondjuk így megvan egy picit ereszkedve a szemhéjad, akkor meg lehet itt egy kicsit jobban feszíteni a bőrt. Viszont, hogyha valakinek nagyon rejtett szemhéja van, és így tényleg nagyon lelóg a bőr, akkor én azt ajánlom, hogy ne húzogassa a bőrt, hanem egy határozott mozdulattal húzza vissza a farkincáját, majd nyissa ki a szemét, feszítse meg a bőrt, és úgy töltse ki a pótolni kívánt részeket. Ugye most van egy ilyen kis alap farkincánk, és én ebből szoktam szépen kialakítgatni óvatos, pici mozdulatokkal a tusvonalamat, hogyha valahol vannak még lyukak, vagy nem egyenletes, és gyakorlatilag már elkészült a tusvonalunknak. Ezt akár már lehetne így is hagyni, ez szerintem most egyébként trendi is, hogy ilyen kis farkincát rajzolnak neki. Én betölteni max eddig szoktam, tehát körülbelül így a belső szemzugomnak az 1/3 szabadon szoktam hagyni. Kivételt képez ugye, hogyha mondjuk egy ilyen nagyon cicás vagy foxy szemfestést szeretnék elkészíteni, akkor ugye behúzzuk ide is, de szerintem meg fogom nektek mutatni, lehet, hogy még a mai videóban, hogy azt hogy csináljuk. Na, én annyit csináltam, hogy most egy picit a tust berajzoltam a szempillatövembe, körülbelül eddig. Ami hiba szokott lenni, hogy ugye nem tudjátok olyan szépen a farkincáját megrajzolni, ez velem is van, hogy simán előfordul, főleg, hogyha egy reggel nagyon kumásan rohanni kell. Hogyan tudjuk kijavítani a tusunkat, hogyha elrontjuk? Hát, ha még nincs szemfesték rajtatok, akkor az a legegyszerűbb, mert akkor akár le lehet törölni az egészet és újra kezdeni, és szerintem az a legpraktikusabb és legegyszerűbb megoldás. Viszont van olyan is, amikor már ugye szemfesték van rajtatok, és nem akarjátok az egészet újra kezdeni, lemosni. Hogyha itt a farkincáját rontottátok el, akkor ez még a könnyebbik verzió, mert meg lehet csinálni azt is, hogy például egy vattakorongot félbehajtotok, raktok rá egy kis micellás vizet és kiélezitek, vagy akár egy magas fedésű korrektorral szépen kiélezitek. Ugye a másik az szokott még problémát okozni, hogy nem tűhegyes a tus. Mit lehet ilyenkor csinálni? Egyrészt ugye vissza tudtok menni, tehát ilyenkor már, amikor megrajzoltuk az egész tusvonalunkat, az ecset fején már nagyon pici festék van, és ilyenkor lehet ilyen kis nagyon apró mozdulatokat csinálni, és szépen elkezdeni kihegyezni. Berakhatjátok ide a kis körmötöket, és rásegíthettek, és még jobban el lehet vele húzni. De akár egy fülpucival, kis micellás vízzel ki lehet szépen élezni. Ami még egy nagy probléma szokott lenni szerintem, hogy mondjuk egy folyékonyabb tussal próbálkoztok, és nem várjátok meg esetleg, hogy megszáradjon, és így felnyomjátok mondjuk ide a szemhéjatokra. Tustól függ, hogy mennyire lehet szépen eltávolítani. Hát mondjuk, ha az inglatos ilyet csináltak, azt mondom, hogy ez szívás, mert ez nehéz, azt ott le kell törölni. Filces tusoknál szerintem talán ez az előny, hogy ezeket sokkal könnyebb leszedni. Ugye van ez a TikTokon elterjedt technika, hogy rányomsz egy celluxot, letéped, egyébként az ilyen drogériás tusokat viszonylag jól le is lehet vele szedni. Én azt szoktam általában csinálni, hogy mondjuk így a szemhéjam közepére nyomok egy pöttyöt, hogy megpróbálom először fülpucival letörölgetni. Ha lejött, akkor ott azon a kis részen visszapótlom a színt. Ez az építgetős verzió, ez nem feltétlenül a legoptimálisabb. Nyilván mindent ki lehet javítgatni.
Inkább várjuk meg azt, hogy rendesen megszáradjon a tus a szemünkön, és utána kezdjünk el, nem tudom, tüsszögni, meg bármi más csinálni. Na, megmutatom nektek közelebbről is. Ő most így néz ki. Ez az ilyen teljesen átlag tusvonal, amit én speciál szeretek magamon. Szerintem nekem ez a forma is jó, hát ez ilyen klasszikus. Na de most ezt gyorsan megpróbálom gyorsan letörölni. Hogyan használjuk a vizes tus? Mindenképpen szintetikus szőrű ecsettel, és hát én most ezzel fogok próbálkozni. Ami szerintem nagyon fontos, hogy ne a terméket vizezzük be. Egy pohárkába rakjunk vagy egy kis vizet, vagy sminkfixálóval szokták még aktiválni a dolgot. Ugye ilyenkor az ecset nagyon sok vizet felvesz, úgyhogy jó alaposan le kell húzogatni, és elkezdjük szépen. Én most ezzel a sötétebb, nem is tudom milyen árnyalattal fogok próbálkozni. Most nyúlok bele először, úgyhogy ez gyakorlatilag ugyanúgy néz ki, mint amit a gyerekek is használnak gombfestéket. Mindig, ha vizet veszünk fel, mindig lehúzogatjuk, hogy ne legyen túl sok víz. Hát, nem tudom, ez most lett egy hatalmas fail lesz, de megpróbálkozom megint ezzel a termékkel, hát meglátjuk. No, nézzük. Eddig meglepően jól néz ki. Remélem láttok valamit a videón, mert ez sajnos ez nem fekete. Ugyanazzal a technikával szépen kiélezzük az ecsetet. És megrajzoljuk a farkincáját. És akkor szép aprólékosan. A lényeg az, hogy ne legyen nagyon a szín eláztatva, mert akkor tényleg ilyen, hát mint a gombfesték, akkor ilyen kis folyós lesz, és nem fogtok tudni vele dolgozni. Igazából a termékkel még mindig most is, termékkel még mindig ugyanaz a problémám, hogy nehéz kezelni szerintem, és nagyon folyékony, egyébként ezt már nem is gyártják, úgyhogy de nagyon sokféle ilyen vizes tus van, hát hogyha nem sminkiskolába jársz, vagy nem modelleket festesz, akkor igazániból erre nem nagyon van szüksége szerintem az embernek. Jó, tehát én ezt tudtam kihozni a termékből. Egyébként így nem olyan rossz, de nem túl pigmentált, szóval lehet, hogy majd, ha jön a nyár, akkor esetleg megint próbálkozok vele, viszont a vizes tusokról tudni kell, hogy azok nem tartósak, tehát hogy azért szerintem ez egy meleg nyári napon valószínűleg így elfolyik, vagy eltűnik, szóval... De amúgy így szerintem nem néz ki rosszul. Na, akkor ezt is letörlöm gyorsan. Haladunk tovább. A következő technika az filccel lesz. És azon gondolkodom, hogy most szerintem a Catrice-nek a Calligraph filces tusát fogom kipróbálni, mert azt még nem próbáltam, csak ugye ebbe a türkéz színűbe. Ja, igen, és még egy dolog, egy ilyen extra trükk, tipp, hogy bátran használjatok valamilyen ragasztószalagot, hogyha nehezetekre esik megrajzolni a tusnak a farkincáját, sokat tud segíteni igazániból, nem feltétlenül kell az, hogy szabad kézzel meg tud rajzolni. Én annyira nem szeretem, mert hát egyrészt nem feltétlenül van rá szükségem, másrészt meg
Sok esetben szerintem, amíg kimérem ragasztószalaggal, hogy hova menjen, meg mi hogy legyen, annyi idő alatt gyakorlatilag én megrajzolom magamnak a tusomat. Na, nézzük akkor ezt a tust. Filces tusnál egyébként, amit tudok ajánlani, egyrészt, hogy jó alaposan rázzátok fel, másrészt, ugye ilyenkor a festék az a kis filcnek a hegyére összpontosul, tehát magyarán oda folyik, tehát érdemes egy nagyon picit így lehúzogatni, hogy gyakorlatilag a felesleg, amit az előbb odaráztunk, az eltűnjön, és ne az legyen, hogy amikor elkezditek a tusotokat meghúzni, akkor így hirtelen egy csomó festék kijön a hegyéből, és akkor így elfolyik, elpacásodik. Na, nézzük. Hát most szerintem valami hasonlót fogok készíteni, mint eddig, és filccel kétféleképpen szoktak általában a tusvonalat rajzolni, ugye vagy az előbbi technikával, amit eddig is mutattam, hogy egy határozott mozdulattal meghúzza a farkincáját, majd egy határozott mozdulattal vissza, és elő kitölti, vagy még ugye ez a kicsit ilyen pecsételős módszere, hogy így megrajzolgatja darabonként. Filcessel szerintem ez még egész járható. Én jobban szeretek határozott vonalakat húzni, hogyha lehet. Nem mindegyik filces tus alkalmas erre. Például az ilyen hosszabb végű, vagy hosszabb hegyi tusokkal ezt sokkal jobban meg lehet csinálni, hogy is szebben lehet kanyarintani vele. Na, nézzük. És csinálok egy kicsit nagyobbat. Ugye az, hogy belülről indítjuk, vagy kintről befelé húzzuk, ez gyakorlatilag szerintem, ahogy neked kézre esik, általában, ha belülről húzzátok, akkor picit talán könnyebb kifele megrajzolni, viszont szerintem az könnyebb is elrontani, mert akkor simán lehet, hogy esetleg túl vastagra húzod, szóval nem tudom, nekem így a bemérése, az sokkal egyszerűbb, hogyha így rajzolom meg. Ami feltűnt, hogy eléggé folyékony a tus benne, ami nem annyira a legjobb. Egy kicsit ilyen vastagabbat csináltam, és itt tesztelgettem közben, hogy mennyire folyik bele a kis redőkbe, ráncokba, hát eléggé. Tehát ez ilyen nagyon feszes személyű lányoknak a kedvence lesz szerintem. Tehát itt mindenképpen meg kell várni, amíg megszárad. Viszont gyorsan megszárad. Ez mondjuk előnye talán. Nem rossz, de nem tudom, nekem még mindig nem az igazi, de jó. Ennek is egyébként eléggé elhajlik a hegye, és én azért nem szeretem azokat a filces tusokat, aminek így nagyon hajlékony az eleje, mert azok nagyon könnyen meg tudnak ugrani az összes kis redőn, ráncocskán, és akkor úgy nagyon könnyű elmaszatolni az egészet. Hát itt is azért itt látszik, hogy itt a redőkben azért úgy nem a legszebb, de nem rossz, abszolút nem. Itt már látom, hogy ahol többször átmentem rajta, ez is az a fajta tus, amit hogyha túl sokat rajzolgatsz, túl sokat rétegezed, akkor le fog peregni, mert itt már lehet látni egy-két helyen, ahol többet vittem fel, hogy egy picit már így kezd itt a farkincájánál megtörni, nem is tudtam annyira teljesen szépen egyenletesen eldolgozni. Hát nem rossz drogériás viszonylatban, tehát hogy a többihez képest egyébként ez hatványozottan jobb, amiket kipróbáltam eddig, de nekem még ez sem a tökéletes filces tus. Ha
már itt vagyunk, gondoltam, próbáljuk ki, hogy mennyire lehet celuxal leszedni a tust. Na, nézzük. Kicsit bele nyomkodom. Hát valamennyit leszedett róla, de próbáljuk meg itt is. Mondjuk ne a szempillámra lehetőleg. Hát itt már semmit nem szedett, a farkincáját egy nagyon picit le tudtam vele szedni, de inkább csak maszatoltam vele, úgyhogy hát próbáljátok esetleg ki, hogy nektek bevált ez a technika, szerintem annyira nem használható. Hogyan készítünk szemceruzával tust? Az első és a legfontosabb, hogy tűhegyesre hegyezzük ki a ceruzánkat, és lehetőség szerint egy hosszantartó vagy vízálló ceruzát használjunk, mert azt nem kell majd később lefixálni. Ha ilyenünk nincs, de szeretnénk mindenképpen ceruzát használni, akkor érdemes vagy porpúderrel, vagy szemhéjpúderrel kicsit lefixálni a tusvonalunkat, hogy tuti biztosan a nap folyamán ne kenődjön el, nem másszon el a helyéről. Én ugyanúgy szoktam gyakorlatilag mindegyik eszköz használni, tehát nagyon ritka, hogyha inkább azt mondom, hogy tustól függ, hogy kintről vagy bentről indítjuk. Vannak bizonyos szemhéjtus technikák, amiket célszerűbb mondjuk innen bentről indítani, és elvékonyítani. Ha szeretnétek más jellegű, vagy akár más technikákat is látni, akkor nyugodtan írjátok meg kommentbe, és akkor majd megmutatom, hogy az hogy kell. Én most próbáltam valami nagyon hordható és nagyon egyszerűt mutogatni a videóban. Először óvatosan megrajzolom a farkincáját. Látjátok, ceruzával is lehet nagyon szép, egyenes, vékony vonalat húzni. Határozott mozdulattal visszahúzom, itt már fél ceruzát rátörtem a szemhéjamra, de mindegy. Apróságokkal nem foglalkozunk. Nekem egyébként jobban beváltak azok a ceruzák, amik kicsit ilyen keményebb hegyűek. Nem az a nagyon kemény, mert az nyilván nehéz, de ami nem annyira durván puha, nekem az valahogy jobban bejön ennél a technikánál. Na most ez nekem nem elég vastag, úgyhogy én elkezdem kicsit ezt el is lehet akár satírozni, ha szeretnétek, vagy hagyjátok így, és akkor ez például egy nagyon tartós, nagyon vízálló ceruza, tehát ezt például simán lehet így is hagyni. Nyáron amúgy szoktam így magamnak tusvonalat húzni, viszont szerintem ceruzával a legnehezebb. Nekem legalábbis úgy nem is azt mondom, hogy legnehezebb, hanem talán a leghosszabb ideig tart, mert ezzel szerintem sokkal könnyebben irányt téveszt az ember. Én most ezt nem fogom elsatírozni, hanem még itt azért a formáján kicsit javítok. Illetve ami még nekem így talán egy tippem, hogyha ceruzát használtok, hogy ott azért érdemesebb egy kicsit a bőrt jobban megfeszíteni, mert ezért a ceruzának a hegye így tud ugrálni. És akkor ezt is lehet kicsit rétegezni, most szép hullámot rajzoltam ide bele. Ugye ez nem lesz az a nagyon
éles, vagy nagyon intenzív, ez egy picit talán ilyen naturálisabb vonalon mozog. Én úgy szoktam lefixálni, hogy vagy ugye ugyanilyen színű szemhéjfestékkel, szemhéjporral rámegyek, de azt szerintem már nagyon könnyű elkenni. A másik az, hogy megfogsz egy bármilyen transzparens púdert, és egy nagyon picit így rámész, tényleg csak így rá tapicskolod, és igazándiból ennyi. És ez egy ilyen kis nagyon szép, és ez egy nagyon szép ilyen kis zöld, hát nem tudom mennyire látszik, hogy zöld, azért remélem, hogy sikerült olyan pozitúrát elkapnom nektek, hogy lássátok is, hogy mi történt. Ja. Igazániból szerintem megmutattam most nektek minden olyan főbb terméket vagy technikát, amit én ismerek, használok és nekem bevált. Az utolsó talán, ami ilyen kakuktojás, az az, hogy szemhéjpúderrel is szoktak ugye tusvonalat készíteni. Ez ugye nagyon természetes, nagyon naturális vonal, és hát ez ugye nem is kifejezetten tartós. Én ahhoz ezt az Essence-es ecsetemet szeretem a leginkább használni, mert neki ilyen nagyon durván vékony hegye van, és vele nagyon szépen ki lehet alakítani porból is a tusvonalat. Mindenki döntse el saját maga, hogy kinek melyik szimpatikus. Remélem, hogy tetszett a videó, és tudtam azért nektek némi újdonsággal szolgálni, és egy picit segíteni. És köszönöm, hogy itt voltatok, és hamarosan jövök a következő videóval. Legyen csodaszép napotok, és tudjátok, hogyha nem vagy még feliratkozva, akkor kérlek iratkozz fel a csatornámra. Sziasztok!